Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Maruzsa Zoltán, a Belügyminisztérium köznevelési államtitkára. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok én is. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Tanév végén beszélgetünk, és nagyon sok minden történt a most záruló 2023-24-es tanévben. Számos változást hozott, tehát főként a pedagógusok számára életbe lépett a pedagógusok jogállásáról szóló törvény. Januártól jött egy igen markánsnak mondható béremelés, ehhez kapcsolódóan új bérsávok, és hát megkezdődött az új teljesítményértékelési rendszernek is az előkészítése. De hát azért tegyük hozzá, hogy a diákok számára is hozott újdonságokat a most záruló tanév, mégpedig hát elsősorban az érettségiző diákoknak, hiszen a 2020-as NATA-hoz igazítva változott a követelményrendszer, a feladott típusok is mások lettek. Talán kezdjük is ezzel, talán éppen azért, mert hogy most, amikor beszélgetünk, még ezen a héten is tartanak, sőt ezen a héten kezdődtek a középfokú szóbeli érettségi vizsgák, úgyhogy talán érdemes ezzel kezdenünk, hogy ugye az emelt szinten már túl vagyunk, illetve az írásbeli vizsgákon már túl vagyunk. Mik a visszajelzések, vagy mik a tapasztalatok az első körről eddig? Valóban mozgalmas tanévünk volt, úgyhogy a műsor teljes terjedelmét ezekkel a újdonságokkal is ki tudjuk tölteni. Az érettség esetén valóban a meghatározó változás az a 2020-as nemzeti alaptanterv változáshoz, illetve akkor ugye változtak az érettségi vizsgakövetelmények is, az ehhez való igazítás volt. A változások valójában nem olyan jelentősek, de nyilván minden esetben, amikor valami változik az érettségiben, akkor az azért változtatja előtte a felkészülésnek az időszakát is, átalakította egy kicsit a tankönyveket, vizsgafeladattípusokat is. Ugye a magyar nyelv és irodalomból megjelent egyfajta műveltségi teszt az írásbelin, természettudományok esetén lehetővé vált a prezentációknak a bemutatása, tehát összességében valóban egy új vizsgarendszerrel futottunk ki a pályára. És különösebb meglepetés nem érhette a diákokat, mert ha jól emlékszem, akkor az Oktatási Hivatal már korábban föltett mintafeladatokat. Természetesen ilyenkor a szükséges előkészületek megvannak, de nyilván mindig van egy izgalom. Részben persze azzal is magyarázható, hogy a kollégák, amikor felkészítik a diákokat, ugye sosem szabad azt mondani, hogy ne aggódj, minden rendben lesz, és az a hamis képzet alakul ki, hogy nem is kell tanulni. Tehát ilyenkor van egy ilyen drukk azért természetesen minden kollégában, hogy a felkészítés jegyében egy kicsit kell a fiatalokat tornáztatni, hogy megfelelően felkészüljenek. Én egyébként például Országos Diákparlament március ülésén is, amikor ez szóba jött, azt mondtam nekik, hogy figyeljétek meg, mindenki le fog érettségizni, és összességében, mikor majd visszatekintetek erre a most még félelemmel teli időszakra, hogy jaj, mi lesz és mik lesznek az újdonságok, akkor az lesz a megállapításnak a sommázata, hogy valójában nem is voltak olyan vészesek a változások. Én ezt tapasztaltam egyébként már az írásbelének a hetén is, előtte hetekig azt olvasgattuk, hogy valami szörnyűség következik, majd utána a megkönnyebbülésnek a időszaka érkezett. Hát ilyesfajta visszajelzések érkeztek? A magyar nem volt vészes, a matematika nagyon jó volt, a angoltól egyébként se kellett izgulni, hiszen abban nem volt semmi változás. Tehát összességében azt gondolom, hogy mindenki megnyugodott, aki a érettségének a módosított változatát a gyakorlatban is látta működni. Eredményeket nyilván majd valamikor július végén fogunk pontos statisztikákat látni arról, hogy alakultak a pontszámok, a bukások, stb. De egyelőre azt rögzíthetjük, hogy fennakadás nem volt, hiba a lebonyolítás során nem történt, és az egész érettségi vizsga a várthoz képest is azt gondolom nagyon zökkenőmentesen zajlott le. Köszönet a felkészítő pedagógusoknak, hiszen ebben az ő munkájuknak, felkészítésüknek is nagy szerepe van. Köszönet a kormányhivataloknak, oktatási hivatalnak, hiszen nagy odafigyeléssel vitte mindenki végig a vizsgákra való felkészítés és felkészülés időszakát. A nemzeti alaptanterv változásain túl az is szándék vagy cél lehetett, hogy mondjuk a probléma megoldó jelleg vagy a gyakorlatiasabb vetület erősödjön. Kérdezem ezt azért is, mert például matematikánál ugye egyre hangsúlyosabb lett a
például a pénzügyi típusú feladatok, vagy a statisztika is bekerült, vagy a természettudományos tárgyaknál ott azért megjelent például a projektmunka, vagy a projektfeladat. Tehát mindezt egy kicsit közelíteni a gyakorlatiasabb vetülethez, vagy abszolút a gyakorlati jelleghez. Tehát a természettudomány esetén kifejezetten ezért hoztuk be ezt a prezentációs lehetőséget, hiszen a kommunikációs kompetenciáknak a megvillantása, megmutatása az érettségén az ebben a vizsgaformában abszolút lehetővé válik. És valóban a tankönyvekben tartalomfejlesztés terén abszolút tetten érhető az, különösen a matematika területén, hogy olyan feladatokkal igyekszünk a munkafüzeteket, bizonyos értelemben a tankönyveket is megtölteni, amelyek a mindennapi életben is szembe jöhetnek velünk, tehát elvont nagyon absztrakt matematikai feladványok helyett mondjuk egy bevásárló lista vagy egy családi költségvetés tervezés, ugyanolyan matematikai szöveges feladat fejleszthető belőle. Notabene azt azért megjegyzem, hogy pont a matematikai érettségén végül aztán pénzügyi típusú feladatok nem nagyon szerepeltek benne, ez nyilván mindig a bizottságnak a de a szándék azért megvan, vagy a szándék megvan, és a tankönyvekben, munkafizetekben valóban tetten érhető. Itt ugye a kormányzat elkötelezett ezen a téren, hiszen a pénzhét megerősítésében, a pénzirányító alapítvánnyal, Nemzeti Bankkal való együttműködés terén fontos, hogy a pénzügyi tudatosság terén a lakosságot ellenállóbbá tegyük. Ez jól megmutatta ugye az egykori pénzügyi válság, hogy bizony a magyar lakosság adósságok kezelése, svájci frankhitel, ugye ez ma már mind történelem, de felkészültnek nem volt akkor rá lakosság. Most a mai fiatalokat felelősségünk, hogy valamennyire vagy amennyire lehet az iskolarendszerben egy kicsit felkészítsük az ilyen jellegű kihívásokra, hiszen biztosak lehetünk abban, hogy a következő évtizedekben is ez a mondjuk pénzügyi tudatosság, ez igenis szükséges lesz, de akár a digitális kultúra tantárgynak a bevezetése, ugye megint csak a 2020-as NAT-nak az újdonsága, hogy a korábbi informatika helyett egy jóval tágabb megközelítésű digitális kultúrát vezettünk be harmadik évfolyamtól ráadásul, ahol a médiatudatosság, a programozás, a robotika, tehát tényleg olyan tartalmak jelennek meg, amelyek korábban kevésbé voltak jellemzőek, és különösen mondjuk a állampolgári ismeretek szintén ugye új tantárgy 8-ban, 12-ben, ami kifejezetten a pénzügyi rendszer, az állami struktúrák működtetése, az állam feladatai terén is azt gondolom, hogy egy olyan felkészítést ad, ami egész életre szólóan el tudja igazítani a fiatalságot. A pandémiás időszakról mostanság szerencsére már kevesebbet beszélünk, de hát a most érettségizők is azért jó egy évet digitális munkarendben voltak kénytelenek tanulni. Óhatatlanul azért lehet ennek még valamilyen lenyomata vagy hatása, mert arra emlékszem, hogy a pandémia utáni időszakban ugye voltak ilyen mérések, és akkor ott az érettségi eredmények nem romlottak közvetlenül a pandémiás időszak után, de már nem az érettségizők vonatkozásában, de például a PISA eredmények, vagy a kompetencia mérések, ugye ennek éppen most a napokban jöttek ki, az Oktatási Hivatal most tette föl a kompetencia mérések eredményeit, és ott mintha érzékelhető lenne ennek a lenyomata vagy a hatása, sőt egy korábbi interjúban ön is úgy fogalmazott, hogy arra kell készülni, hogy a Covid hatás látványos lesz, nemzetközi szinten is romlanak majd a teljesítmények. És hát ez így is lett, mert például ha megnézzük a PISA eredményeket, ugye ez a 2022-es mérés, de ez valamikor 2023 decemberében váltak ismerté, és abból az derült ki, hogy azért olyan oktatási mintaországok, mint Norvégia, Finnország, jócskán romlottak a teljesítmények. A magyar mezőny az ugye az OECD átlagában volt, de az OECD átlag is romlott. Tehát azért ezek a hatások még tetten érhetők, akár az érettségizőknél, akár az alsóbb évfolyamokon is. Ez valóban így van, tehát a közvetlenül a járvány utáni érettségi adatok azok szerencsére valóban nem mutattak romlást, de valóban az, hogy a teljes oktatási rendszer lényegében 2 éven keresztül 20-22 között 2 teljes tanévben azért egy járványügyi állapotban volt, fogalmazzunk így, tantermen kívüli digitális munkarenddel, rendkívüli szünetekkel is adott esetben fűszerezve. Ez biztos, hogy ártott, és néha nem is feltétlenül csak a tanulási eredményekben, hanem a nevelési funkciónkban. Ezek ugye a kevésbé mérhető kompetenciák, de ha nincs a gyermek a megfelelő életkorban, a megfelelő kortárs közösségben, hanem otthon kell tölteni adott esetben heteket, az egészen biztosan nem tesz jót a mentális egészség fejlődésének, alakulásának sem.
Valóban a nemzetközi mérési adatok azok kifejezetten beszakadtak, tehát 2022-ben került sor, már 21. évről elhalasztva egyébként, mert a járvány alatt nem lehetett ezt megcsinálni, a PISA mérésre. Ez gyakorlatilag az OECD országaiban egy jelentős beszakadást mutat. 17 ponttal romlottak átlagosan a matematika eredmények, és 11 ponttal a szövegértési eredmények. Ez gyakorlatilag példátlan a PISA mérések történetében, hogy ilyen radikális átlageredmény csökkenés legyen. A magyar eredmények azok alapvetően stagnáltak, és összességében ebből, hogy az OECD átlag jelentősen csökkent, a magyar eredmény pedig nem romlott és nem javult, ebből egy magyar pozíciójavulás következett összességében. Félreértés ne essék, én is jobban örültem volna, hogyha külső pályán előzünk, és a magyar eredmények jelentősebben javulnak, mint mondjuk az OECD átlaga, hogy javulni tud, de ez egy realitás, a globális világjárvány, az nyilván minket sem hagyott érintetlenül, más országokat pedig Magyarországnál sokkal inkább megtépázott. Most a mezőny az úgy áll, hogy a matematikából az OECD átlag fölött vagyunk egy ponttal, természettudomány esetén is egy ponttal vagyunk az OECD átlag fölött, szövegértés esetén pedig 3 ponttal vagyunk az átlag alatt. Ebből a következtetést, hogyha oktatáspolitikusnak le kell vonni, akkor azt tudja mondani, hogy a magyar oktatási rendszernek a teljesítménye legalábbis a 15 éves tanulók vonatkozásában az OECD átlagának megfelelő, egy nagyon picit talán még jobb is annál. Ez egy nem rossz perspektíva abból a szempontból, hogy mégiscsak az OECD az a világ legfejlettebb országainak a gyűjtő klubja, tehát ezen az eredményen semmi szégyelni való nincsen. Azon kell természetesen dolgoznunk, hogy a következő években ennél még kedvezőbb pozíciót tudjunk elérni. Ez nyilván mindig a mezőnyön is múlik, hogy hogyan alakul a többi országokban az oktatásnak a helyzete. Számos olyan jel mutatkozik egyébként, hogy ennek a beomlásnak a nyugat-európai országokban még nem a végén, hanem csak a kezdetén vagyunk. Nyilván mindenhol dolgoznak ezekben a oktatásboszorkány konyháiban, az Európai Unió különböző fórumain, a DG Schools rendezvényein is nagyon sokszor téma ez, oktatási vezetők részéről, hogy hol milyen intézkedéseket hozunk és vezetünk be ennek érdekében. A most közzétett kompetenciamérési eredményekből már levonható valamilyen következtetés, ez ugye a 2022-23-as tanévben végzett mérés eredményeire vonatkozik. Itt is látható egyrészt egyfajta romlás a magyar adatokon, másfelől ugye egy nagyon érdekes helyzet az, hogy 2022-23-as tanévtől kezdve közzé tettük azt, hogy nem csak 3 tárgyból, hanem 6 tárgyból történnek mérések, és nem 2 évente, hanem lényegében minden tanulót minden esztendőben mérünk ezen a 6 területen. Ebből elképesztő mennyiségű adat áll rendelkezésre a tanulói teljesítményekre nézve. Én hiszem azt, és azon dolgozunk egyébként a munkatársakkal, hogy ez későbbi informatikai fejlesztéseknek komoly alapját képezze, hiszen hogyha tudjuk mérési adatokból, hogy mondjuk természettudományos területen nyilván egy mérési azonosítóval azonosítható tanulónak milyen erősségei és milyen gyengeségei vannak az adott évfolyamos mérésen, akkor egyébként bemért feladatokból, például a tanulmányi rendszeren keresztül lehetővé válik számára célzottan feladatoknak a biztosítása. Lehetővé válik olyan jellegű felzárkóztatás, amit egyfelől nyilván a pedagógus is, hiszen visszakapják az iskolák ezeket a mérési adatokat. Ez egy célzott beavatkozást az iskola részéről is lehetővé tesz, de ebben az informatika segítségét is igénybe szeretnénk venni, hiszen tavaly, tehát 2023. szeptember 1-től minden köznevelési intézményben kötelező a krétarendszernek a használata, és ez a 2 fejlemény együtt, ez egy olyan lehetőséget biztosít számunkra, hogy a tanulmányi rendszerben is
akár a mesterséges intelligencia majdani bevonásával, de nagyon célzottan tudjunk a tanulóknak mérési adatok, mérési eredmények alapján célzott fejlesztési lehetőségeket biztosítani. Tehát a kompetencia méréseknek és annak, hogy ezt 6 tárgyra kiterjesztettük, nem az elsődlegesen a funkciója, hogy átlagokat számoljunk, és a végén azt a leegyszerűsítő következtetést vonjuk le, hogy akkor most 3 pontot javult, vagy 2 pontot romlott-e az oktatási rendszer teljesítménye. A lényege ennek az, hogy minden tanulóra nézve 4. évfolyamtól 11. évfolyamig tudjunk visszajelzést adni az iskolának arról, hogy annak a tanulónak az adott tantárgyból mik az erősségei, mik a gyengeségei, hol helyezkedik el az osztályban, az iskolában, adott esetben a teljesítmény milyen az országos átlaghoz képest, és nyilván minden igazgató, minden tantestület számára ez egyben visszajelzés és egy beavatkozási lehetőség, hogy kik azok, akiket meg kell támogatni. Lássuk be, hogy az, hogy egy tanuló fizikából éppen most 4-essel sétál haza, ez egy hatékony visszajelzés a szülőnek, mert hiszen egy jót kapott. De hogy ennél sokkal cizelláltabb ezért egy olyan mérési adat természettudományból, ahol őt osztályban, iskolában és országos mezőnyben is el tudjuk helyezni egy standardmérés kapcsán. Ez nagyon távlatos lehetőségeket nyit meg, és azt gondolom, hogy a fejlesztésnek az egyik irányát kijelöli számunkra. Ha már tanulói eredményekről és tanulói előmenetelről beszélgetünk, akkor kezembe akadt egy viszonylag friss KSH adat, és ez talán érdemes erről egy kicsit beszélnünk, mert talán aggodalomra is okot adhat, mert ebből az derül ki, hogy az első évfolyamosok között, tehát az általános iskola elsősök körében a legmagasabb az évismétlők arány. Itt ugye általában még nem beszélünk bukásról, de hát vagy akár a szülő kéri, vagy a pedagógusokkal megbeszélve újra kijárják az első osztályt. Ez ilyen 4%-ot meghaladó 4-5% közötti, és a korábbi tanévekben is ez viszonylag magas volt. Kell ezért aggódni, vagy esetleg ennek a hátterében valóban esetleg egy rosszul elvégzett iskolai érettségi vizsgálat lehet, vagy mire vezethetők vissza ezek? Ugye létezik a tendencia valóban, azt tudni kell, hogy valóban ugye a magyar oktatási rendszerben az első év végén kifejezetten osztályozás és buktatás nincsen. Tehát itt minden esetben olyan intézmény és a szülő közötti közös igen, csak ezt lehet, hogy szülő és gyerek is rögtön kudarcként éli meg. Lehetséges, de mivel nem az iskola hatalmulag buktat ebben az esetben, hanem jellemzően a szülő kéri azt, hogy a gyermek ismételhesse meg az első évet, itt mögött számos esetben az a szülői szándék húzódik meg, hogy egy még alaposabb felkészítést kaphasson az első esztendőben. Nyilván ennek a feladata azért alapvetően az óvodára hárulna, hiszen az iskola felkészítés az óvodának a feladata a magyar köznevelésben. 2015 óta ráadásul ugye kötelező minden gyermek számára az óvodai nevelésben való részvétel. Lehet mentességet kérni az első évről és indokolt esetben a második év alól is, de főszabály szerint mindenkinek óvodába kell járnia, ahol egyébként az iskolára való felkészítésnek a feladatát, különösen az óvodának az utolsó évében kellene megfelelően ellátni. Ezt követően ugye a tanügyi szabályozás az első 4 évfolyamra szabályoz, tehát minden olyan tanulmányi eredmény és cél, amit az alsó tagozatnak az előírása, az bár kerettantervek megbontják első, második és harmadik, 4. évfolyamra, de alapvetően a 4. évfolyam végéig rögzítettek. Hogy ebben milyen szülői és milyen tanulói vagy iskolai motiváció az, ami ezt némiképpen növelte az elmúlt esztendőkben, ezt további vizsgálatoknak a tárgyát képezheti. Létezett a jelenség eddig is, tehát maga a növekedés az azért 1000 fő alatti, ami itt látható volt. Ez én azt gondolom, hogy rendszer szintű aggodalomra nem feltétlenül ad okot, de odafigyelést mindenképpen érdemel. Dolgozunk is egyébként egy olyan programon, különösen a szövegértés megerősítése terén,
alapvetően a korábbi vagy jelenleg is használatos differnek a megerősítésével, ami az első-második évfolyamon kifejezetten jobban vizsgálja és figyeli az esetleges tanulói gyengébb teljesítményeket, illetve ehhez fejlesztési feladatokat rendel az iskolák részéről. Érettségivel kezdtük a mostani beszélgetést, de hát éppen az érettségi környékén valamivel előtte jöttek ki a középiskolai felvételikről az értesítések, hogy kit, hova, milyen iskolatípusba, milyen intézménybe vettek föl. Kirajzolódik ebből már egy trend, vagy akár egy továbbtanulási trend, mondjuk azon túl, hogy például a technikumok úgy láttam, hogy egyre népszerűbbek, és most már a számok azt mutatják, hogy 10 továbbtanulóból 6-an a szakképzésnek valamilyen formáját választják. Ja, valóban a szakképzésben egy komoly ösztöndíjrendszer az, amit a kormány bevezetett 2019-20 fordulóján. Vonzóvá igyekszünk tenni ezzel a szakképzést is, azt a globális trendet, ami a gimnáziumok irányába tereli a fiatalságot, ezt próbáljuk egy kicsit ellensúlyozni abból a szempontból, hogy bizony a munkaerőpiacon az országban ott nem csak felsőfokú végzettségűekre, hanem jó szakmát tudó munkaerőre is szükség van, és bizony azt mutatják azért a munkaerőpiaci vizsgálatok, hogy ebben is egy komoly életpálya, illetve komoly jövedelmi lehetőségek is rejtőznek, mint ahogy a felsőfokú végzettségben is. Tehát kellő kínálat kell, hogy rendelkezésre álljon gimnáziumi kapacitásokból is, de a szakképzés sem szabad, azt gondolom, hogy leírni, meg másodlagossá tenni, éppen ellenkezőleg. A kormányzat ott is igyekszik mind a minőség terén, mind pedig az ösztöndíj bevezetésével ennek a vonzóvá tételén is dolgozni. Ugye a csúcsot, amikor a diákoknak a 44%-a járt gimnáziumba, azt az előző évtizednek a közepén értük el, addig nőtt föl ez a tendencia, ami a gimnáziumok irányába haladt, és azt látom, hogy ez mostanra nagyjából olyan 38%-ra fogyott vissza, lehet így mondani. Az, hogy a diákoknak egyébként ez a nagyjából 38%-a az, aki összességében gimnáziumban jár, a többiek pedig szakképzésben, ez egy egészséges aránynak tekinthető. Különösen is, ha azt is figyelembe vesszük, hogy a kormányzat egyébként kifejezetten nem csak hogy lehetővé tette, hanem megkönnyítette és összehangolta a szakképző intézmények és a felsőoktatási rendszernek a elérhetőségét. Így van, tehát aki technikumba megy, az nem jelenti azt, hogy a kormányzat távol akarja tartani őt a felsőoktatás világától. Éppen ellenkezőleg a technikumokból is van természetesen szignifikáns tovább lépés a felsőoktatás világába, de ezt mégiscsak egy szakmával a kezében teszik az érintettek. Nagyon sok esetben kifejezetten egyébként mondjuk műszaki pályákra egy könnyebbséggel, illetve kreditbeszámítással tudják ezt megtenni. Tehát ez szerintem ebből a szempontból egy egészséges rendszer, kellő gimnáziumi kapacitással és egy jó minőségű szakképzéssel. Ha megnézzük a középiskolai felvételi jelentkezéseket, akkor azért a 6 és 8 évfolyamos gimnáziumok, vagy ezek a 4 évfolyamos, de úgymond elit gimnáziumok továbbra is népszerűek, vagy nagy itt a túljelentkezés? Ja, népszerűek, de ha rendszer szinten nézzük őket, azért átlagosan azt mondhatjuk, hogy ha azt mondjuk, hogy 90 000 fős egy évfolyamnak a száma, akkor azért mind a 8 osztályos, mind a 6 osztályos, azért nagyjából a 8 osztályosban évente olyan nagyjából 4000-en mennek be, és a 6 osztályosban pedig 5-6 000 fő az, aki kimegy. Tehát a teljes populációnak, évfolyamnak nagyjából a 10%-a az, aki ezt a két eltérő módon szerveződő iskolatípust választja. Ez nem tekinthető hatalmasnak, és eléggé stagnáló egyébként ez a szám, tehát ez hosszú évekre visszatekintve is nagyjából hasonló arány mutatkozik. Az egy más kérdés, hogy ennek természetesen van egy olyan hatása, hogy számos általános iskolai osztályban, amelyik ugye a klasszikus 8 évfolyamos általános iskola, ott a jobb tanulóknak a távozásával, hiszen statisztikai átlagban ez kijelentető azért, hogy motiváltabb, erősebb teljesítménynyújtó tanulók azok, akik éppen a túljelentkezés okán, de átlépnek ezekbe az intézményekbe. Itt van olyan hatása ezen intézményeknek, hogy a visszamaradók körében gyengül az átlag teljesítmény. Ez egy oktatáspolitikai
kérdés, ennek a hatásait ezt érdemes mindig nyomon követni és vizsgálni, de ezek régi évtizedekkel ezelőtti döntések, amikor még a rendszerváltás utáni lendületben ugye a előtte szinte egyeduralkodó 8+4-es struktúra mellett más elemek is megjelentek. Tanév végén beszélgetünk, és ahogy a bevezetőben is elhangzott, tehát nagyon sok minden történt a most záruló 2023-24-es tanévben, és elsősorban a pedagógusok vonatkozásában. Béremelés, új pedagógus életpályamodell, ezt hozta ez a tanév, és azt mondta nemrégiben egy interjúban, hogy sok pedagógus csalódott kellemesen, vagyis többnyire pozitívak a visszajelzések? Úgy vélem, hogy igen. Ez a tapasztalatunk, hiszen valóban az év végén viszonylag gyors intézkedésekre volt szükség, amikor minden egyezséget sikerült az Európai Bizottsággal is lezárni, hiszen itt egy olyan bérintézkedésről beszélhetünk, ahol a magyar kormány egyfelől, másfelől viszont a közös finanszírozás okán az Európai Bizottsággal is mindent le kellett egyeztetni és átbeszélni. Ebben a folyamatban, amikor megvoltak az utolsó egyeztetési pontok, akkor egy viszonylag gyors szabályozásra került sor, részben december végén, részben pedig 2024. január közepén jöttek ki azok a jogszabályok, amelyek a végrehajtásnak a mikéntjét meghatározták. Itt amíg ez az egyeztetési folyamat zárult, és még megszületőben voltak a konkrét rendelkezések, addig nagyon sok olyan negatív hír jelent meg, ami arról szólt, hogy itt tulajdonképpen a kormány ezt a béremelést nem is akarja végrehajtani, és majd mindenki csak a minimumát fogja megkapni azoknak a rendeleti sávoknak, amelyek közé az 5 fokozatba sorolt kollégák bére besorolandó, és ez nem így lett, nem is ez volt a kormányzatnak a szándéka, hanem valóban egy átlagosan 32,2%-os béremelésnek a végrehajtása, ahol a kormányzat által biztosított teljes erre a célra szolgáló forrásnak a kiosztását meg kellett tenni. Ebben abszolút a pedagógusok oldalán áll a kormányzat, hiszen ki akarjuk fizetni ezt a bértömeget, és fel akarjuk használni teljes egészében, hiszen egyfelől magyar költségvetési forrást használunk erre, másfelől viszont Európai Uniós pályázati finanszírozást is, ami azt jelenti, hogy minden forinttal el szeretnénk számolni a magyar adófizetők, illetve az Európai Bizottság irányába. Arányaiban egyébként hogy néz ki az uniós forrás, illetve a magyar költségvetési fedezet? Mert ugye idén volt egy 32%-os béremelés, jövőre jön, ha jól tudom, akkor egy 21%-os, és aztán még 2026-ban is folytatódik, és ugye az a cél, hogy 2025-re a diplomás átlagbér 80%-át elérjék a pedagógus fizetések. Szóval jól tudom, ez most olyan 72% körül van, de hogyan oszlik meg az arány? Pontosan így van, ahogy ez elhangzott, tehát ez egy hosszú távú 2030-ig tartó béremelési vállalás, ahol az első 2 esztendőben, tehát 24-25-ben egy jelentős indexálásra kerül sor, hiszen valóban a diplomás átlagbérnek legalább a 80%-át el fogjuk érni. Ez azt jelenti, hogy a prognózisok szerint az idei esztendőben, ez mondjuk már konkrét adat, olyan 670 000 forint körül alakul a pedagógus átlagbér, a következő esztendőben pedig, bár mozgócélra lövünk, ugye, hiszen még nem tudjuk, hogy mekkora lesz a következő évben a diplomás átlagbér, de egy 800 000 forintra fog emelkedni a pedagógus átlagbér, és utána az ezt követő esztendőkben, tehát 2026-tól 30-ig pedig ennek a színnek a megtartását vállalta a kormányzat. Hogyha ennek a előzetes kalkulációját megvizsgáljuk, akkor ez egy 5600 milliárd forintot emészt föl teljes egészében ez a program. Ebből egyébként a teljes uniós finanszírozás ennek a 12%-át jelenti, amit most megkaptunk 184 milliárd forintot, ez egészen konkrétan egy kicsit több, mint a 3%-a a teljes bekerülési költségnek. Az idei ráfordításnak, amit a magyar költségvetés erre fordít, ennek pedig az 54%-át fedezi, tehát az idei évben... Tehát akkor jóval tetemesebb a magyar költségvetési forrás. A magyar költségvetés jóval tetemesebb mértékben járul hozzá, de az elindításához azért mégiscsak jelentős természetesen ez a hozzájárulás is, hogy most idén egy ilyen jelentős lépésre kerülhetett sor. Ugye a kormány
teljesítmény alapú bérezést szeretne. Pontosan azért, hogy ha már egy ilyen jelentős béremelés végbe megy, egy komoly vállalás a kormányzat részéről, akkor igenis ebben legyen valamiféle differenciálás a kollégák teljesítmény alapján. Ezért párosul hozzá egy teljesítményértékelési rendszernek a bevezetése, ami természetesen az első időszakban biztos, hogy némi útkereséssel jár majd, hiszen ez egy olyan dolog, amit még így ebben a formában nem csináltunk. De ez egyébként most úgy tűnik, hogy az útkeresés időszaka, mert ugye, ha jól tudom, akkor volt egy tesztüzemmód, de hát azért majd a mostani tanévben indul a teljesítményértékelés, de amikor ennek igazi hatása, meg következményei is vannak, akár a bérekre vonatkozóan is lehet differenciálni, az ugye a 2025 őszétől lesz majd csak. Így van, tehát 2025 nyarától történik az, amikor a bérekre is a teljesítményértékelésnek hatása lehet. Tavaly tavasszal, akkor kizárólag papíralapon egyes szempontok vizsgálatát néztük meg nagyjából 30 intézményben, most pedig idén tavasszal az informatikai rendszernek egy tesztüzemmódja történt meg, hiszen a Kréta rendszerben fog megvalósulni a teljesítményértékelésnek a végrehajtása, és nyilván ma már minden ilyen rendszerhez informatikai segítséget kell biztosítani az intézményeknek, pedagógusoknak, illetve a vezetőknek, hiszen nyilván már nem kockás matek füzetbe fogjuk ezeket az eredményeket rögzíteni. Ebben a struktúrában most ugye a következő lépés az éppen a mai napon mentek ki a levelek az intézményeknek, hogy első feladata az igazgatóknak, hogy majd a következő tanév elejéig bezárva, tehát szeptember 30-ig minden kollégának 3 egyéni teljesítménycélt rögzítsenek, ami testre szabott, tehát kedves kolléga, Jolika, Zoli bácsi, ez a kérésem vagy a javaslatom, hogy erre a 3 szempontra ez még az iskola vezetése határozza meg, vagy akár meghatározhatja Jolika néni, Zoli bácsi is, hogy ő mit szeretne elérni, vagy mit szeretne teljesíteni? Van rá hatásuk, hiszen ezeket a teljesítmény célokat, mikor rögzítik, akkor természetesen a pedagógus is tehet javaslatot, és kialakul a végén, hogy mi legyen az egyéni teljesítménycél. Emellett pedig vannak olyan standard kötelező mutatók a tavalyi pilot alapján, egyrészt a vezetőkre nézve, itt a fenntartó az igazgatónak ad az intézmény egészére nézve teljesítménycélokat, másfelől pedig a standard célokból is, ezek ismertek, hiszen egy miniszteri rendben kiadtuk őket, illetve az Oktatási Hivatal honlapján egy ezzel kapcsolatos tájékoztató, útmutató példákkal, konkrétumokkal szintén elérhető. Ez rendelkezésre áll, tehát minden kész ahhoz, hogy elinduljon szeptembertől egy olyan tanév, ahol egyébként a fenntartó az igazgatót, az igazgató pedig az intézményben dolgozó kollégákat a teljesítmény irányába igyekszik motiválni. De akkor jól értem, akkor ez egy intézményen belüli értékelés lesz. Intézményen belüli értékelés, és ezzel párhuzamosan egyébként, ezt is szeretném mondani, átalakítottuk, illetve részben eltöröltük a külső tanfelügyeletnek azokat a folyamatait, amely korábban egy évtizeddel ezelőtt egyébként ki volt találva, hogy majd kívülről érkezik 3 kollega a pedagógusokat tanfelügyelni, értékelni. Ez az a döntés született a kormányzat részéről, hogy belső teljesítményértékelés legyen. És vajon kiiktathatók itt a szubjektív tényezők, vagy a szubjektív szempontok? Hát ugye egy tantestületen belül nagyon sokféle viszonyrendszer van, jó kapcsolatok, rossz kapcsolatok, sértettségek, személyes viszonylatok, szóval kiiktatható az, hogy ez ne szűrődjön, vagy ne tükröződjön ezekben az értékelésekben? Pontosan erre szerettem volna az előbb kitérni, hogy illúziónk ne legyen, amíg ez a rendszer beáll, amíg megtanulják a kollégák is, illetve amíg maguk a vezetők is ki tudják azt próbálni, hogy mi működik, mi nem működik, hogyan pontozzak, hogyan lesz ez a rendszer igazságos, hogyan tükrözi valóban a teljesítményeket, ahhoz idő fog kelleni, ez egészen nyilvánvaló, hiszen nem fog az első évben minden tökéletesen működni. De az azért egy nagyon fontos változás lesz, hogy igenis egy igazgatónak a jövőben feladata és felelőssége lesz a teljesítményértékelésben, illetve a béreknek a megállapításában. Eddig, és ez évtizedes távlatban igaz, megmondta egy jogszabály, hogy hány éves vagy, milyen végzettséggel rendelkezel, akkor ennyi jár. Tehát meg volt a tábla, és a szerint minden. És ugyanannyit kapott mindenki. És valóban létezik az a szépséges elv, hogy egyenlő munkáért egyenlő bért, de azért azt mindannyian tudjuk, hogy
sem a munka nem egyenlő, sem a teljesítmény nem feltétlenül egyenlő, hiszen valaki egy kicsit többet, valaki egy kicsit kevesebbet. Tehát az illúziók világából egy kicsit a teljesítménynek a világába szerintem meg kell érkezni itt a 21. században, és erre ez a rendszer alkalmas lehet. Pontosan azért van hozzá egy informatikai rendszer, hogy nyoma legyen annak, hogy milyen egyéni teljesítménycélok lettek rögzítve. Ne utólag, majd jövő nyáron mondja azt egy igazgató, hogy nem vagyok elégedett. Mivel kellett volna elégedett lenni? Milyen feladatokat rögzítettél? Ehhez mit tudtam én, mint munkavállaló hozzátenni? Milyen észrevételeket tudok megfogalmazni mondjuk a felém rögzített elégedettséghez vagy elégedetlenséghez? Tehát tényleg egy olyan rendszert építünk föl, és azok a standard pontrendszerek, amiket bevezetünk, azok az informatikai segítségek, amelyek ehhez szintén párosítva vannak, ezek igenis segítenek egyrészt a kollégának is, másrészt pedig a vezetőnek abban, hogy objektív döntést hozzon. Az a célunk, hogy minél kevesebb legyen a szubjektív elem, és minél több az objektívan mérhető. Tökéletesen a szubjektivitás természetesen is azt gondolom, hogy nem negligálható, de ennek nyilván megvan minden előnye és minden hátránya. Egy vezetőnek viszont, és ez igaz nem csak természetesen az igazgatóra, hanem nagyobb intézmények esetén ott vannak a helyettesek, a tagintézményvezetők, tehát a vezetői körnek az dolga, hogy a kollégáknak a teljesítményét lássák, nyomon kövessék, motiválják. Az a célunk, hogy ennek köszönhetően egy eredményesebb iskola legyen a végén. Tehát ezt a jelentős többletforrást, amiről most itt beszéltem, hogy 5600 milliárd forintnyi többlet a magyar költségvetésnek, ezt úgy szeretnénk felhasználni, hogy a folyamatnak a végén egy eredményesebb, sikeresebb iskola rendszer álljon a nemzet előtt, mint most. Tehát akkor most folytatódik a továbbiakban is a béremelés, de akkor 2025-től már a teljesítmény szerint is differenciál majd az iskola vezetése a bérek között. Így van. Ez a differenciálás például arra is lehetőséget nyújt az adott intézménynek, hogyha mondjuk nagyon kell nekik egy kémiatanár, akkor ajánlhatnak mondjuk jóval magasabb fizetést, vagy fizetési lehetőséget. Jöhetnek akár béralkuk is? Azt hiszem, hogy ön is többször beszélt erről, hogy akár erre terepe lehet majd a következő időszak, hogy ilyen béralkuk legyenek. Egyébként ez nem ördögtől való, hiszen a szakképzésben, ha jól tudom, akkor ez már működik, és van ilyen. A szakképzésben ugye a munkatörvénykönyv alapján zajlik a foglalkoztatás, tehát ott teljes mértékben ez a rendszer érvényesül. Itt is ebbe az irányba megyünk. Azt gondolom, hogy a jövő az egyértelműen ez. Azzal együtt, hogy itt a bevezetésnek a kezdeti szakaszában az Európai Bizottság ebben egy kicsit azért fékezett bennünket, és tényleg az volt a kérés, hogy a forrásnak egy jelentősebb része azért standard előírások mentén legyen elosztva. Például a gyakornokok esetén teljesen fix összeget határozzunk meg, ugye 1 évig gyakornok a pályakezdő, ezt a megállapodás rögzít, hogy az ő esetükben ugye még nincs mi alapján a teljesítményt értékelni, ott egy rögzített bér van, de az azt követően meghatározott 4 pedagógus fokozatban, ott minimumok és maximumok között egy elég nagy mozgástere tud lenni az igazgatónak, azzal együtt, hogy vállaltuk, hogy bércsökkentéseket egyébként nem fog végezni az igazgató, tehát ez alapvetően egy többletbiztosításról, a többlet teljesítménynek az elismeréséről szól majd jelenleg a teljesítményértékelésnek a bevezetése, de a bértömeget fogunk biztosítani a béremelések során, és ebben igenis felelősséggel az igazgatók azok, akik ebben egy hatalmas jogkört és lehetőséget kapnak majd, hogy ezt hogyan osszák el. A célunk az azonban ezzel nem az, hogy bármit is megspóroljunk, hiszen ahogy említettem, a folyamatnak, a kifizetéseknek a végén el kell tudnunk számolni nem csak a magyar adófizetők felé, hanem az Európai Bizottság felé is, hogy elértük mondjuk a 80%-os diplomás átlagbért. Ha rendszer mert szinten, ez egy uniós direktíva is egyúttal. Így van. Ha rendszer szinten mindenki elkezd sumákolni és nem kifizetni a béreket, akkor azt látjuk a KSH adatainál, hiszen akkor nem érjük el, hiába biztosítja a kormányzat a bért
tömeget, a forrást, ha nem jut el az érintettekig, akkor nem tudunk elszámolni. Ez a legerősebb garancia egyébként annak, ezt szeretném mindenkinek világossá tenni, hogy igenis ezeket a béreket, vagy ennek a kifizetése terén a kormányzat elkötelezett, nincs sumákolása mögött, hogy akkor a bértáblát miért vezettük ki. Azért vezettük ki, hogy egy piacosabb, a teljesítményt jobban elismerő bérrendszert lehessen kialakítani, ahol valóban kezelhetőek a hiányok, és elismerhető a többlet teljesítmény. Nem egy jogszabály mondja meg, hogy hány évesen és milyen papírral mi jár, hanem ennek nyilván figyelembevételével, de igenis lehet teljesítmény alapján, és kell is változtatni a bérbeálláson. És valóban, hogyha valakire nagyon nagy szükség van egy iskolában, akkor ugyanúgy, mint egyébként a világ minden munkahelyén, akkor meg kell nézni, mi az a lehetőség, amit biztosítani tudunk, és ehhez is a bértömeget ebben a rendszerben elő lehet teremteni. A cél az az, hogy a legkiválóbb kollégák a lehető legjobb teljesítmény nyújtsák, és ezáltal javuljon az oktatási rendszernek az eredményessége, a gyerekeinknek a lehető legjobb oktatási rendszer szervezzük meg. Ugye ezek a pedagógus bérek, illetve a differenciálás a bérezésben, hát emellett ugye a mostani tanév hozott egy új törvényi szabályozást a pedagógusok jogállására vonatkozóan, és akkor ez az úgynevezett röviden státusztörvényként emlegetett jogszabály, amit akkor nagyon sok kritika ért egészen odáig menve, hogy ez egy rabszolgatörvény, meg rabszolga életpályamodellt vetít előre. És itt a jogállásváltás kapcsán is voltak viták, mert hogy ugye a köznevelési foglalkoztatotti jogviszony lett a korábbi közfoglalkoztatotti jogviszonyból. Ez mennyiben más, vagy miért volt erre szükség? Ugye akkor nagyon sokan attól tartottak, hogy kiszolgáltatottabbak lesznek így a pedagógusok munkajogilag. Ugye ezt megelőző szabályozási környezetben, aki állami alkalmazott volt, arra egyszerre vonatkoztak a munkatörvénykönyve, a közalkalmazotti jogviszony és a köznevelési szabályoknak egy ilyen munkajogi egyvelege. Ezen a körön kívül viszont pedig a rendszer egyharmada az egyébként egyházi és magánintézményeket ölelt fel, ők pedig a munkatörvénykönyve alapján voltak támogatva. A alapgondolata egyébként az új munkajogi szabályozásnak az volt, hogy a köznevelés világára teremtsünk egy olyan speciális jogállást, a jelentős béremelés bevezetésével párhuzamosan, ami az iskola világára szabott, és a többi jogszabálynak az elhagyásával, de gyakorlatilag állami, egyházi és magánintézményi körben is egy speciálisan az oktatás, a köznevelés világára szabott munkajogi környezetet alakítsunk ki. Nyilván talán a leggyakrabban ismert példa erre akár a szabadságoknak a kérdése, ahol mi itt lehetünk nagyvonalúak, adhatunk 50 nap alapszabadságot, hiszen a tanítási szünetek miatt értelmetlen július 8-án bennültetni a kollégát az iskolában, amikor nincsen tanítás, és azért ezt ki is kell adni, ezeket a szabadságokat, de például ugyanígy az iskola világába tartozik az is, hogy mondjuk az 50 nap szabadságot azért döntő többségében mégiscsak a szünetekben kell például kiadni, hiszen értelemszerűen a tanítási napokon, hogy mégse lenne fair, ha azt mondanánk, hogy a nyáron, mikor nincs tanítás, akkor kelljen dolgozni, és szabadságot pedig kivenni tanítási idő alatt. Ez most csak egy eklatáns példája annak, hogy igenis lehet és érdemes is volt a köznevelés világára szabott munkajogi szabályozási környezetet kialakítani, és egyébként fenntartótól függetlenül, de mivel az iskola világában mégiscsak ugyanazok a folyamatok zajlanak, függetlenül attól, hogy melyik állami, egyházi vagy magánintézmény, de egy olyan új környezetet megalkotni, ami tényleg ennek a világnak a munkajogi szabályait és sajátosságait veszi figyelembe. Én azt gondolom, hogy ez be is vált. Annak idején nyilván, amik a viták zajlottak, teljesen érthető módon, ezt számos esetben elmondtam, ilyenkor a világ minden szakszervezete azt teszi, hogy igyekszik a lehető legtöbbet kihozni és a lehető legtöbbet elérni, még akkor is, hogyha ez sok konfliktust okoz, de 20 alkalommal tárgyaltunk egyébként a tavasz folyamán, és bizony számos kérdéskörben 58 munkajogi problémakört azonosítottunk 23 tavaszán, és ebből nagyjából 30-ban változtattunk, módosítottunk és pontosítottunk a jogszabálynak a szövegén, és a végére egy olyan új
pedagógus életpályáról szóló törvény jött elő, ami az elmúlt fél évre, ha visszatekintünk, január 1-től lesz hatályos, és nem tudok olyan hosszú bűnlajstromról, ami nem működne belőle. Azóta is tárgyaltunk sztrájktárgyalások keretében a szakszervezetekkel, és én is nekik szegeztem egyébként a kérdést, hogy látnak-e már olyan problémát, amivel egy évvel ezelőtt mondjuk a nyakukba öntötték, hogy ez biztos nem lesz jó, meg nem fog működni. És emlegetnek egyet, kettőt, hármat, négyet, de azt is úgy, hogy hát majd vizsgálni kell, hogy akkor pontosan mik ennek a hatásai. De minden esetre, ha jól emlékszem, akkor benne volt a levegőben akkor az, hogy majd jön egy nagyobb léptékű felmondási hullám a pedagógusok körében, de aztán úgy tűnik, hogy ez nem jött. Ugye minden ilyen jogállásnál a korrektség az azt kívánja, hogy ez fel legyen ajánlva. Tehát aki nem veszi igénybe, hogy azt mondja, hogy ő nem akarja az új jogállást, ott a kilépés lehetőségét biztosítani kell, és ezt a törvény ennek a kritériumnak meg is felelt, hiszen már a tavaly nyáron, illetve az ősz folyamán egy ütemezett, szabályozott körülmények között, de ki lehetett lépni. Ebből a rendszerből nagyjából a foglalkoztatottjainknak az 1%-a lépett ki, és mondta azt, hogy ebben a új struktúrában nem szeretne dolgozni. Ez okozott akkor egy átmeneti létszámcsökkenést, de a január 1-től kezdve, ahogy az új jogállásra való átállás megtörtént, és a béremelést végrehajtottuk, azóta én az állami intézményekben nyomon követtem a létszámnak az alakulását, azóta növünk, és több kollégánk van, mint január 1-én volt. A következő tanév pedig ebből a szempontból mindenképpen vízválasztó lesz. Az október 1-es statisztikát fogom majd én is nagy erőkkel figyelni, hiszen ha az ősz folyamán egy kilépőnek mondjuk akár óraadóval betöltötték az általa tanított tárgyakat, akkor a tanév végéig jó esetben megkötötték a szerződéseket, de a következő tanévre, mi ezt ösztönöztük a tankerületeknél is, most van itt a lehetőség, hogy pontosan az előbb már említett béralkuk és bértömeggazdálkodás keretében, de az állományt fel lehet tölteni. Azokat a kollégákat, akik szükségesek az iskola lehető legjobb megszervezéséhez, most be lehet hozni a fedélzetre, úgyhogy én egy további létszámnövekedésre Tehát számítok. akkor a pedagógus létszám tekintetében nincs ok aggodalomra. Ugye általában tanévkezdéskor szokott elindulni egy ilyen számháború az oktatási kormányzat és szakszervezetek között, hogy hol van nagyobb léptékű hiány. A szakszervezetek általában ilyenkor mindig elmondják, hogy olyan 15-16 ezer főre tehető a pedagógus létszámhiány. Ezt aztán az oktatási tárca cáfolja, de most úgy tűnik, hogy akkor ez nagyjából kiegyenlített ez a létszám? Ja, amikor a 15 000 számot szokták mondani, akkor mindig megkérdezem, hogy ez egyrészt vajon hogyan jött ki, másrészt a mihez képest hiányzik. Utoljára ugye a köznevelésben és szakképzésben együttesen az elmúlt másfél évtizedben folyamatosan a 165 000 és 170 000 fő közötti létszám volt, tehát nem változott igazából a pedagógus állománynak a nagyságrendje. Ennél 15 000-rel nagyobb, ez 2007-8 magasságában volt, akkor, amikor ugye a Gyurcsány kormány 15 000 embert épített le a köznevelés világából az akkori gazdasági válságkezelésnek az egyik tüneteként. Tehát a 15 000 ember az 2007-hez képest hiányozhat esetleg, de semmiképpen sem az előző évekhez képest. Ugye ne felejtsük el, hogy ezen időszakban azért 200 000-rel lett kevesebb a tanulói létszám, tehát a pedagógus létszám stabilitása és stagnálása az valójában egyébként az uniós átlagnál is kedvezőbb tanuló-diák viszony mellett igaz, és azt is szeretnénk egyébként, hogyha ez a kedvező arány és viszony ez megmaradna. Tehát igenis ebben a köznevelési struktúrában, ahol a gyermekszám egyébként szerencsére 2030-ig belátható módon most már stabil, tehát nincs további gyermekszám csökkenés a láthatáron, hiszen az a 6 évfolyam, aki 2030-ig belép az általános iskolák világába, az már megszületett. Nagyjából ez a pedagógus létszám és állomány, ez szükséges is. Ha már a pedagógus létszámot említette is, hogy van-e pedagógus hiány, éppen a napokban az országgyűlés szavazott több törvénykiegészítés, úgynevezett saláta törvények részeként, és némely módosító kapcsolódik a köznevelési törvényhez is, illetve a státusz törvényhez, és ebben van egy olyan kitétel,
az utóbbihoz kapcsolódóan, hogy lehetőség lesz arra, hogy 55 év feletti hivatásos katonákat átvezényelhessenek tankerületekhez. Úgy szól egész pontosan a jogszabály, hogy tankerületi központ a vezényelteket köteles fogadni, amennyiben megfelel a vezényelt az alkalmazási feltételeknek. Ez megint azért azt vetíti előre, hogy vannak esetleg betöltetlen pedagógus álláshelyek. Így van ez? Vagy egyáltalán ez hogy néz neki ez a folyamat? Ugye megfordítva is, tehát az teljesen világos, hogy nem lehet az ember 80 éves koráig katona. Hiszen a fizikai alkalmasság, tehát én a másik irányból nézem, valamit kell ajánlanunk azoknak a katonáknak is, akik a erejük teljét a hazavédelmére való felkészüléssel töltik, de 55 éves kor fölött ezt már nem tudják megtenni. De őket át kellene képezni, mert tudom, hogy elindult honvédelmi ismeretek tanítása ilyen projekt jelleggel vagy kísérleti jelleggel iskolákban, de hát ez azért viszonylag kis terep. Nyilván ez egy lehetőség, de rögzítsük, ugye a jogszabály nem mondja, hogy itt csak pedagógus foglalkoztatásról van szó. A tankerületben van nagyon sok adminisztratív jellegű feladat is, az egyfelől iskolát nem is érinti, tankerületet érint, ugye több mint 3000 ember dolgozik a 60 tankerületben. Van 40 000 noksosunk, ugye ők szintén nem pedagógusok, hanem iskolatitkárok és olyan a nevelőoktató munkát segítő kollégák, ahova egyébként bármilyen középfokú végzettséggel be lehet már kerülni, és mindösszesen egy tanfolyamra van szükség arra, hogy ezek a feladatok elláthatóak legyenek. Tehát a jogszabály az nem azt rögzíti, ez a törvénymódosítás, hogy katonákból majd egyből matek tanár, igen, vagy matek tanár. Abban igen. Az esetben könnyen lehet egyébként, hogy valaki úgy katona, hogy van pedagógus szakképesítése. Ha van neki ilyen, akkor nyilván továbbképzés során, mivel egyébként a végzettsége megvan, és nyilván ha szeretne egyébként tanítani, akkor ő megfelelő szakképzettség, megfelelő elszántság birtokában egyébként az iskolában alkalmazható. Magunk között szóval akár vezénylés nélkül is az lenne, hogyha leszerelne, és pedagógusként elhelyezkedne az iskolában. De van, ahogy az előbb említettem, nagyjából egy 40 000 plusz 3000 főnyi olyan álláshelyünk, akik nem pedagógusok, nem közvetlenül a tanulókkal foglalkoznak, viszont a munkájukra nekik is nagy szükségünk van. Az iskolában olyan támogató feladatokat láthatnak el, ahova egyébként a középfokú végzettség is elegendő, és nyilván megfelelő felkészítéssel ezekbe a feladatokba tudnak bekapcsolódni az érintett katonák, volt katonák, hogyha és amennyiben egyébként erre a szándékuk és akaratuk van. Ez egy olyan munkaerő utánpótlást jelentett ezen a területen, amitől érdemes nem félreugranunk, hanem azt mondani, hogy nyilván ahol erre szükség van, amelyik iskolában erre szükség van, ott ennek a feltételei megteremthetőek. Köszönöm szépen a beszélgetést. Az elmúlt órában Maruzsa Zoltán, a Belügyminisztérium köznevelési államtitkára volt a vendégünk itt az arénában. Köszönöm, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen én is. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.